mondjuk Jackson, Carlito, Zagira és Samuel. Kicsit próbálj meg lefesteni az ő életüket, hogy ők hogyan jutnak el az iskolába, és kik ők. Igen, hát nagyon jól közelítetted meg ezt a problémakört, mert a rendezőnek pont ez volt a szándéka, hogy megmutassa akár a nyugati hogy nem olyan adott és természetes, hogy ők eljutnak az iskolába és minden nap tanulhatnak. És például ott van Jackson Kenyából, aki 11 éves, és egy szavannás területen él a családjával, Zájó Puntóban az 5 testvérével, és minden reggel 15 kilométert tesznek meg, hogy eljussanak az táskával, meg vízzel mennek, mert ugye értékes víz a szavannál, az sem annyira magától értetődő, úgyhogy azt is vinni kell az iskolába.